Üdvözlet mindenkinek az új év első szerdai szimulációk tartalmában, és aki most néz fel először ebben az esztendőben a csatornára, annak boldog 2025-öt kívánok. A mai alkalommal folytatjuk a Tycoon játékok sorában a Car Manufacture bemutatását, amely az autógyártás hőskorát és klasszikus élményét visszahozó gazdasági szimuláció. Az előző részben már leraktuk az alapokat, most a feladatunk az lesz, hogy épülő-szépülő autógyárunkat minél nyereségesebbé tegyük, valamint egyre újabb modelleket fejlesszünk ki. Elvégre haladni kell a korral, és ez igaz a különböző négykerekű járgányok gyártására is. Ez a szerdai szimulációk, tartsatok velem! Az előző alkalommal, tehát több járgányt sikerült már kifejleszteni, de ezek közül jelenleg 2 az, amit tudunk forgalmazni. Ahhoz, hogy további autókat tudjunk értékesíteni, majd a technológiai fán keresztül kell ezt kifejlesztenünk, ami természetesen pénzbe fog kerülni, és hát a pénzünk az nem túlságosan bőven áll rendelkezésre, de a mai résznek éppen az a célja, hogy ezen segítsünk. Mindenek előtt kiválasztok egy új tervet, most már ez a Tire 3 fog maradni egyedül, ami 4000 kutatási pontba fog kerülni, szóval ezzel egy ideig el lesz a kutatóbácsi, mire kifejleszti, és nekünk az lenne a célunk, hogy minél jobban álljunk anyagilag, mert akkor tudunk majd újabb és újabb technológiákat oldani, mert hogy ezek mind pénzbe fognak kerülni. 2 szinten működnek a kutatások. Egyrésztről van a különböző automodelleknek a kifejlesztése, ez kvázi ingyenes, csak egy kutatót kell felvenni ahhoz, hogy ezt meg tudjuk oldani. A kutatónak pedig van egy állandó fix díja, amit fizetni kell, értelemszerűen minél több kutatót veszünk fel, annál gyorsabban fejlesztik ki az egyes modelleket. Másrésztről pedig van itt a technológiai fa. Ezek a kutatások viszont már pénzesek. Na most, a probléma az, hogy az lenne a cél, hogy minél több ilyen dolgot ki tudjunk fejleszteni, viszont arra mindenképpen figyelni, meg ügyelni kell, hogy ne menjünk mínuszba. Mert a játék nagyon érzékeny, legalábbis a jelenlegi állapotában arra, hogyha mínuszba megyünk, szinte azt kell, hogy mondjam, hogy 1-2 hónap után azonnal kijelzi azt, hogy elveszítettük a játékot, hogyha mínuszba mentünk, tehát erre nagyon-nagyon kell figyelnünk. A kutatások viszont pénzbe kerülnek, tehát például mondjuk, hogyha feloldom ezt a hirdetést, most nagyon óvatosan, akkor el tudunk kezdeni majd hirdetni, és akkor többen fogják megvásárolni az autóinkat, de az is igaz, hogy először föl kéne pörgetni a termelést. Amihez szerintem az kell, hogy majd még több ilyen láncolatot tudjunk alkotni. Itt már 4 fázisban gyártják az autókat, azt kéne elérni, hogy itt is legalább a 3-4 fázis valósuljon meg. Még nem is biztos, hogy föl kellett volna oldani ezt a hirdetést, de most már mindegy, hogyha elvisznek egy ilyen narvillámot, vagy akár egy fekete lovast, most ez meg is történt, egy narvillám elkelt, akkor megpróbálhatjuk itt is fölpörgetni a termelést. Úgyhogy ez egy izgalmas dolog lesz. Mindenképpen kell nekem ide egy összeszerelő állomás, illetve kell egy ilyen szállítószalag link, ezt összekapcsolom. Megvárom, míg ezt összeszerelik, mert hogyha ezt nem teszem meg, akkor minden erőforrásom elveszik, és akkor kezdhetem előről az egészet. Annyira pedig nem állok jól anyagilag, hogy ezt megtehessem. Itt sincsen túlságosan sok pénzem, úgyhogy szerintem valami kölcsönt azt mindenképpen föl kéne venni. Mondjuk fölkapjuk ezt a legnagyobb kölcsönt, ezt a 4000-eset. Így akkor kicsit kényelmesebben leszünk. Megpróbáljuk ezt is 4-es körbe betenni.
Most akkor van egy kis biztonságunk. És egészen biztos az is, hogy új embereket is kell fölvenni, mert lassan halad az összeszerelés. Jelenleg azt látszik, hogy 12 darab alkalmazottunk van, és ezt lehet majd 20-ra növelni. Fölveszek egy mechanikust, mondjuk ezt a $13 kerülőt, illetve egy szállítót. A mechanikusok azok, akik összeszerelik az autókat, a szállítók pedig azok, akik a szükséges nyersanyagokat ide szállítják. Mindjárt kész egy újabb narvillám, és akkor utána ezt be is tudjuk mindjárt linkelni. Ez még gördüljön ki, ezt nem is bánom, már ezt feláldozzuk. Most akkor meg lehetett ezt így csinálni, még annyi nekünk, hogy be kell rendelni minden szükséges erőforrást, és ez volt az, amit viszont csak itt tudunk megtenni. Most már ez megvan, és rá kell nyomni, hogy induljon újra a gyártás. Innentől kezdve ezeket gyorsabban fogjuk tudni legyártani, és akkor akár meg is hirdethetjük magunkat, ami elég fontos lenne annak érdekében, hogy több vevőnk legyen. Valamint majd elkezdjük egy újabb modell gyártását is. Most már itt elkezdték a narvillámokat gyártani, és akkor nézzük, hogy mi az, amit ki tudunk majd fejleszteni, illetve mi az, ami majd nekünk kelleni fog. Elég nehéz egyensúlyba tenni a készpénzt, majd ez a Basic Station Objects, vagyis az alapvető állomás eszközök kellenek, ugyanis egy idő után azzal lesz a problémájuk a tisztelt vásárlóknak, hogy nem elég minőségi, amit gyártunk, tehát ennek érdekében ezt majd mindenképpen ki kell fejleszteni, ezzel tudjuk majd a kocsiknak a minőségét javítani. Most el is vittek egyet, de ez nekünk még édes kevés, ezt kéne majd még följebb pörgetni, de most még nem merek újabb technológiát kioldani, mert az eléggé sok pénzbe kerül. Viszont mindenképpen kéne ez az alapvető minőségjavító eszközök, és ehhez pedig ki kell oldani először ezt az alapeszköztárt, és utána lehet majd az alapvető minőségjavító eszközöket is kioldani. Panaszkodtak arra, hogy az eladó az nem profi. 2 darab eladónk van, és mindegyik harmadik szinten van, a lehető legmagasabb szinten, úgyhogy akkor nem tudom, hogy mi volt nekik a problémájuk, de mindegy, csak vegyenek meg egy újabb járgányt, és nem voltak hajlandóak. Te vagy a Peter Morris. Kicsit elküldelek tréningezni. Bár ugye az a probléma, hogy a szükséges eszközzel még nem rendelkezik. Na még egy, hát ha ő. Leülnek, tárgyalnak, és nem hajlandóak megvenni. Ez nagyon nem jó. Közben már a második ilyen járgány gurult ki. Sofőr bácsi a helyére viszi, ami egyszer jó, csak nincsen pénzünk. Az nagyon ki fog fogyni. Egyrésztől följebb viszem az árát, mind a kettőnek, a narvillámnak is, meg a fekete lovasnak is, mert kell nekünk a pénz. Másrésztről ezt a Petert, ezt ki fogom rúgni a francba. Nem tudsz te semmit sem eladni. Szevasz. És már be is mentünk a mínuszba. Most jön az, hogy akkor egy újabb kölcsönt kell fölvenni, mert különben nagyon nagy bajban leszünk. Jó, sikerült eladni egy járgányt, nem is kell itt nekünk 2 darab értékesítő, bőven elég, hogyha csak egy van. Ezeket kéne eladni, gyerekek, de minél gyorsabban. El kéne kezdeni gyártani még egy autót, de azt csak egy különálló épületben tudom.
Fölhúzok akkor egy különálló épületet, vagy akár ezt is ki tudnám bővíteni? Nem tudom kibővíteni. Akkor ez egy különálló épület lesz, méghozzá valahol itt. Ez ugyan pénzbe kerül eladni, de a fákat, hogyha eladom, ami a gyárterületen belül van, azért meg pénzt kapok. De ezeket már mind eladtam, úgyhogy ezzel nagyon nem tudok mit csinálni. Jó, most ide tudok még egy szerelőüzemet fölhúzni. Úgy tűnik, hogy egy értékesítő is tökéletesen ellátja a feladatát, ez nagyon jó. Mi a helyzet a kölcsönökkel? Ja, hogy ezt már vissza is fizettük, ez nagyon jó, akkor viszont egy ügyes pénzügyi művelettel csak egyetlen egy kölcsönt fogok megtartani, méghozzá a nagyobb kölcsönt. Most kaptunk még pénzt, ez is jó. Akkor kifejlesztem ezt a Basic Station Objects-et, így ki kell sakkozni azt, hogy hova lépjen az ember, mert egyáltalán nem mindegy. És akkor itt tudunk egy ilyen alapeszköztárat felhúzni, egyelőre 2 fölhúzok, 2 fázisnál, és ezáltal a munkavállalók egy úgynevezett energiatakarékos bónuszt fognak kapni, ami azt jelenti, hogy lassabban fognak kifáradni. És ide akkor föl tudjuk húzni az új szállítószalagot majd, és azzal pedig még tudunk gyártani majd autókat. Ide mindenhová beraktam ajtókat, mert az csak 2 pénzbe kerül, és próbáljunk meg akkor rögtön egy olyat elkövetni, ami már 4 fázisú. Ide kell egy gyárkapu, picikét lehetne arrébb tenni, ja, de ennek a játéknak a sajátossága az, hogy nem lehet semmit sem arrébb rakni. Csak így lehet ezt megcsinálni, és még mindig nem vagyunk jók. Ez ide nem kell nekünk, és akkor most itt ezt tudjuk csatlakoztatni, ez már megvan, ez túlságosan közel található, itt. Adjatok egy gyorsan egy narvillámot, ez a hely lehangolónak tűnik. Ez is a probléma, hogy majd ezt föl kéne egy kicsit turbózni. Jó. Megint ügyes pénzügyi művelet, és akkor most megint van pénzünk. Megpróbálom összelinkelni. Igen, na most már jó lesz. Kell ide nekem még tároló. Itt van ez a tároló raklap, de ehhez a zónát ki kell jelölni. Általában ezt így célszerű. Egy, meg még egy. Ide be fogjuk rendelni a szükséges eszközöket, és itt pedig akkor szeretnék mondjuk egy ilyen grenadát gyártani. Beállítom a különböző állomásokat. Itt a tárhelyen kijelölöm ezeket, és akkor innentől kezdve indulhat a grenadának is a gyártása. Egyetlen egy gond van csak ezzel, hogy ehhez kell nekünk még egy értékesítési hely, amit a játék értékesítési résnek nevez, és ez 2000 pénzbe kerül. Vagy azt is lehet, jutott eszembe most, hogy akkor inkább gyártsunk fekete lovasokat, és akkor így ebből tudunk egyelőre többet gyártani, nem kell kioldani egy újabb értékesítési rést, viszont mondja már, hogy ez a modell rossz minőségű, muszáj lesz még egy kölcsönt fölkapni, ami azt jelenti, hogy ehhez majd kellenek az alapvető minőségjavító eszközök, ide pedig majd még kell nekünk egyrésztről szállító, abból jöhet 2 is, másrésztről pedig
munkás gyerek, és abból is jöhet 2. A munkás gyerek az a mechanikus. És akkor menjünk rá elsődlegesen a minőségjavításra. Ide még kijelölök nekik egy pihenő részt, hogy itt tudjanak leülni és pihenni. Nagyon jó lenne, hogyha megint megvennétek egyet. Jó, ez megvan. És van még egy fekete lovasunk. Csak az a baj, hogy a kölcsönök miatt nagyon-nagyon sok mindent kell visszafizetni, de most ezt visszafizettük, így tudjuk megboltolni a dolgot, és ide lerakok egy pár széket. Nem könnyű szerintem egyensúlyba tartani a játékban a költségvetést, abszolút nem mondanám, hogy ez egyszerű lenne, viszont lassan a 2-es számú fekete lovas gyártása is beindul, és ez a kedveltebb modell, itt lehet látni, hogy mennyire kedvelt az adott modell, ez 201 pontot kapott, a Narvillán pedig 151-et. Természetesen majd akarok újabb modelleket is gyártani, de az csak az után, hogy a minőséget megjavítottuk, és ahhoz, hogy a minőséget megjavítsuk, itt ezt kéne feloldani, ez kerül 1500 pénzbe. Ahhoz, hogy ezt biztonságosan meg tudjuk tenni, még el kéne adni egy pár járgányt. Van egy újabb Narvillámunk, rögtön el is adtuk, és itt pedig lassan beindul a gyártás. Na most erről azt kell tudni, hogy a szállítószalag miatt egyre gyorsabbak lesznek ezek. Itt például azt látom, hogy ezt egyébként nyugodtan át lehetne helyezni ide, mert hogy eléggé nagy a távolság, amit megtesznek a tárolási zónától a gyártás helyszínéig, ennek következtében időt veszítünk, márpedig az idő most nekünk egy nagyon fontos tényező. És egy párszor ezt a fölveszem a kölcsönt, a másikat visszafizetem, még el fogjuk játszani, mert mindenképpen az kéne, hogy meg tudjunk izmosodni anyagi szempontból. Úgy tűnik, hogy egyszerre 2 is készen lett most, ez nagyon jó, most már csak el kéne tudni adni. Üljetek le szépen tárgyalni, jó, megvette. Ez nagyon jó, azt mondja, hogy visszafizetjük, fölvesszük, visszafizetjük. Ez most egy darabig így fog menni, és most fog itt elkészülni egy fekete lovas. Közben ezt is ki fogják fejleszteni, de gyakorlati jelentősége nincsen. Ez is egy fekete autó. Úgy néz ki egyébként, mint a londoni taxi. Na jó, akkor legyen ez a fekete taxi. Sőt, legyen ez a londoni taxi. Egyelőre akkor most ezt fogjuk itt kifejleszteni. Ez már egy sokkal jobb autó lesz, mert hogy ezek az autók idővel el fognak avulni. Viszont most az lesz a jó, hogy mindjárt 2 is készen lesz, mert ez már mind a 2 eléggé előre haladott állapotban van. Fölkapok még egy kölcsönt, nehogy bajba legyünk. Tényleg nagyon hamar kijelzi a játék, hogyha mínuszba megyünk, hogy viszlát. Ilyen step by step lassan építkezős játék ez is. Őrület, hogy mit kell itt bővészkedni. Mondom, az egyetlen egy jó dolog, hogy most már nagyobb ütemben tudjuk ezeket eladni. Szerintem a Narvillámot egy kicsit meg is drágítom. Legyen rajta 100%-os haszon, és ezt is megdrágítom. Most akkor azt tudom megtenni, hogy kifejlesztem az alapvető minőségjavító eszközöket. Még van 2 kocsi, amit el kéne adni. Ezek a fekete öltönyös emberek azok, akik majd arra várnak, hogy értékesítsünk
Ez a hely lehangolónak tűnik, hát a kocsit veszed meg, jó gyerek, nem a helyet. Lehet, hogy csődbe fogunk menni? Nem szeretném. Utolsó pillanatban eladtunk valamit. És az lenne a jó, hogyha csak egyetlen egy kölcsönünk lenne. Még kell nekik, ezért a megemelt árért is. Eladogatjuk, csak az a baj, hogy a kölcsönök meg jobban vágnak minket. Egyébként rájöttem, sokkal egyszerűbb lett volna az értékesítési helyet ide építeni. Egyszerre fognak lejárni a kölcsöneink, de még csoda, hogy nem jelezte ki a játék, de most kijelezte, hogy sajnos vége. Na, akkor töltsük be újra. Tehát akkor itt vagyunk. Van nekünk 2 darab kölcsönünk, jó, akkor ezt meg is tartom, és akkor az alapvető minőségjavító eszközöket még nem tudom kifejleszteni, viszont van nekem egy olyan ötletem, hogy akkor tegyük át az értékesítés színterét ide. Próbálkozzunk meg azzal, hogy ezt áthelyezzük, még úgy is, hogy egy ideig ezt eltávolítjuk, úgy mind a kettőt, áthelyezem ide, itt kiválasztom a megfelelő autómodellt, mondjuk a fekete lovast, és akkor ami nekem még kell, az egy értékesítési pult. Ezt itt ki tudom húzni. Itt jelezte, hogy ez nem elérhető, de csak azért, mert nincsen itt ajtó. Kaptok ide 2 is. Ezt majd föl tudom használni másfajta gyártásra. Itt most megvárja az úriembert, és innentől kezdve sokkal rövidebb úton tudunk majd értékesíteni mindent, mert hát innét jönnek, és nem mindegy, hogy idáig kell eljönniük, vagy idáig. Ide berakom a másik eladó helyet, illetve majd mindjárt egy másik értékesítési pultot. Ez eléggé cuffosan van itt, így, de szerintem ez így is meg fogja tenni. Innentől kezdve sokkal gyorsabban tudjuk értékesíteni, nem kell nektek bemászkálni középre, és mindegy, hogyha azt mondja, hogy az eladó nem profi, hát szóval tudjuk gyorsabban ezt tolni. Ide meg majd még egy komplett új gyártósort föl lehet szerelni, akár mondjuk narvillámokból is. Így most csak egyetlen egy kölcsönünk van. Nem azt mondom, hogy olyan über jól állunk pénzben, ráadásul mindent értékesítettünk is, de ez nem akkora probléma. Addig csak nézegessétek szépen az autókat, és mikor készen lesz egy-egy újabb modellünk, akkor majd értékesítjük is. Na, üljetek le tárgyalni, és nagyon gyorsan vegyétek is meg. Jó, ez sikerült. Itt van még egy, közben kész már egy újabb narvillám. Igazából kit érdekel, hogy azt mondta, hogy nem profi, gyorsan jön a következő. És így már sokkal rövidebb útvonalat kell megtenni. Nem kell azzal szórakozni, hogy sikerül eladni vagy sem. Hát most így zsinórban nem sikerül eladni, és ennél profibbá még nem tudom tenni az eladót egy jó ideig. Nagy para ez a játék. Kell nekünk majd még egy gyártósor, hogy egyenesbe tudjunk kerülni, plusz még emberek. Hát hihetetlen. Nem bírja eladni. Megint benne a mínuszban. Nyakig, ráadásul. Tovább, mert nem akarom drágítani az autót, mert azt nem biztos, hogy megveszik. Egy picit könnyebb lesz, de ez csak időleges.
az újabb pénzügyi művelet. Most már ki kéne fejleszteni ezeket az alapvető minőségjavító eszközöket, de lehet akkor az lesz, hogy még egy ilyen narvillámot ide betolunk. Igen, az alapvető minőségjavító eszközök azok nagyon kellenének. Fölveszek még embert, és innentől kezdve még több lesz a kapacitásunk. Az egyetlen egy mázli, hogy viszonylag gyorsan kipörögnek ezek a kölcsönök. Most mázlink volt, meg 2 is el tudtunk adni. És most lesz ez jó. 2200 pénzünk van. És 2 kocsi majdnem el is készült. Itt még idő, amíg beindul a gyártás, csak szépen lassan építkezünk, de azért legalább haladunk. Ezt az alapeszköztárat több helyen és be lehet tolni. Ez előbb is eszembe juthatott volna, hogy áttegyem az értékesítési zónát. Jó van, most egyszerre 2 is elkészült, és már itt jön a következő. Ezt eladtuk sikeresen. Hogyha ezt itt ki tudnánk fejleszteni, akkor sokkal gyorsabban érnénk célt. Igazából lehet, hogy ide székeket be sem rakok. Minek? Viszont lehet, hogy majd kell egy újabb sofőrt fölvenni. Most egyetlen egy darab kölcsönünk van, az 2400-as kölcsön. És készülnek az újabb és újabb járgányok. Csak az a baj, hogy annyira nem tudjuk kidugni a fejünket a homokból, hogy újabb technológiát tudjak kioldani, de most már talán lassan ez meg fog történni. Azt nézem, hogy a különböző alkalmazottakat nem tudjuk az egyes zónákhoz hozzárendelni, tehát egyelőre igazából ott dolgoznak, ahol kedvük tartja. De valószínűleg az, hogy a játék kezdete óta, már a mai játék kezdete óta megkétszereztük az autógyártás sebességét, az nem fog rosszul jönni. Ide akkor beteszek nektek egy-egy széket. Bár általában az a tapasztalatom, hogyha beteszem a széket, akkor inkább csak lazsálnak. Na most próbáljuk meg akkor a következő szintet, az alapvető minőségjavító eszközöket kifejleszteni. És akkor nézzük, hogy mit tudunk ezzel elérni. 240 pénzbe kerül ez az alapvető minőségjavító eszközök, viszont 10%-kal megnöveli annak az esélyét, hogy valamilyen jobb autót tudunk előállítani. Ezeket az alapvető minőségjavító eszközöket kéne minél több helyre lerakni, illetve utána az értékesítési körülményeken is javítani egy kicsit. Valamint 2000 pénz lenne, hogy még több embert tudjunk fölvenni, az nagyon szükséges lenne, mert akkor minden sokkal gyorsabban működne. És erre a 4 gyártósorra is elég egyetlen egy sofőr. Ha el tudnánk érni a 4000-et, akkor lehetne még alkalmazottat fölvenni, mert akkor 2000 árán kifejleszteném a következő szintet a technológiára. Jó, egyre ütemesebbek a fiúk, ennek örülök. Baromi drágák a technológiák, sajnos. Most fogom kifejleszteni, akkor a több alkalmazottat, innentől kezdve 30 alkalmazottam lehet a 20 helyett. 3 mechanikus,
és még legalább 3 szállító, mechanikusból akár lehet 4 is. Jelentősen meg fog növekedni a költségem, de elvileg a termelésnek a sebessége is, és pont ez, amire nekem most szükségem van. Bővítettük nagy mértékig a gárdát, igen, lehet is látni, hogy már elkezdték ezeket bőszen gyártani, most már csak tönkre ne menjünk. Illetve az eladó is tegye a dolgát. Megint muszáj volt még egy embert fölvenni. Nem baj, most már sokkal gyorsabban jönnek a kocsik, ez látszik. És 3 is van, amit tudunk értékesíteni. Jó. Akkor ezzel párhuzamosan pedig jöhetnek az alapvető minőségjavító eszközök, hiszen elemi érdekünk, hogy minél jobb autót tudjunk gyártani. Na, most már kezdünk jobban állni. Pénz szempontjából, bár 2 darab kölcsönünk is van, viszont már a gyártás sebessége is megfelelő, és lassan, óvatosan lehet ezeket elkezdeni fölszerelgetni, illetve ezt az alapeszköztárat is. Ide mellé igazából, és az lenne a cél, hogy csak egy oldalra helyezzük ezeket el, egészen egyszerűen azért, mert hogy majd még lesznek daruk is, és akkor azok értelemszerűen a másik oldalra fognak kerülni, de a daru az majd egy következő lépés lesz. Most egyelőre még örüljünk neki, hogyha ezeket el tudjuk adni, illetve hogyha majd minél többet tudunk belőle értékesíteni. Több mint 1 órát kellett vele melózni, és ráadásul egyszer csődbe is mentünk. Küldetéseink egyelőre még nincsenek, hiszen Early Access-ben van a játék, de ami késik nem múlik. Az egyébként nem lenne rossz, hogyha lennének, mert azzal gondolom, hogy majd extra pénzhez lehet jutni. Na, most van 3000 pénzünk, akkor ez azt jelenti, hogy lehet egy újabb technológiát kioldani. Ezek lesznek az alapdíszítések. Leselejtezés, népszerűség növekedési üteme, kényelmi tárgyak, illetve az értékesítési polc. Ez mondjuk akár jó is lehet. Van sokfajta, illetve van ez, ami lehetővé teszi, hogy fejlesszük a szerelőket, illetve fejlesszük a szállítókat. A szerelők a boxzsákkal fogják magukat fejleszteni, a boxing baget sikerült boxtáskának fordítani, a mechanikusok pedig súlyzóval. Az utóbbit még értem, de az előző az kicsit zavaros, na mindegy. Egyelőre akkor arra koncentráljunk, hogy minél jobb minőségű cuccokat tudjunk gyártani. Ehhez pedig pár alapvető minőségjavító eszköz jöhet, illetve szerintem én ki is maxolom most a felvehető alkalmazottak számát 2 mechanikussal és 1 szállítóval. Most nagyon leállt a gyártás, gyerekek. Az is biztos, hogy kellene nekünk még gyártani egyfajta autót, ahhoz viszont már biztos, hogy kelleni fog még egy értékesítő. Próbáljuk meg most azt úgy csinálni, hogy
elforgatom, és akkor ilyen kanyarba jöjjön a szállítószalag. Erre is van lehetőség. Elkezdjük legyártani az új modellt. Most megint kifogyott a pénzünk. Jó, nincsen para. És egyelőre elkezdjük legyártani, és utána majd akkor kifejlesztjük az értékesítéshez szükséges dolgokat. Van ez a londoni taxi, van ez a Grenada, a zöld lámpás, akkor legyen ez a Grenada. Beteszem az állomásokat. Kijelölöm. És akkor indulhat itt is a gyártás. Mennyi eladatlan autó van. Sikerült kifejlesztenünk egy új autót. Legyen ez a sárga repesztő, de mivel a sárga nem fog kiférni, ezért akkor ez lesz a sárrepesztő. Pénzünk is van, meg még kocsink is egyébként. Elkezdik gyártani a következő modellt, és majd ide még be tudok tenni egy értékesítési pontot, ahhoz már kelleni fog még egy értékesítő, de azzal semmi probléma nincsen. Megint megtrükközzük egy kicsit a kölcsönt, itt kiválasztjuk az új tervet, teljesen mindegy, hogy melyik az. És az lenne a feladat, hogy a következő értékesítési rést kioldani, értékesítési zónát, de ez megint 2000 pénzbe fog kerülni. Nem kevés. Illetve valószínűleg most már az alkalmazottaknak is kéne javítani a sebességén. Szerintem lehetséges, hogy egy szállítót azt ki fogok rúgni. Méghozzá mondjuk őt. És fölveszünk egy újabb értékesítőt, mert most már olyan sebességű a modellek gyártása, hogy ez kelleni fog. Most kirúgtuk a szállítót. Csak az a baj, hogy ehhez itt ezeket el kell utasítani, hogy valami jobb képességűt föl tudjunk venni. Most már van egy új értékesítőnk, és innentől kezdve ez kelleni is fog, mert 4 modellünk van, ami eladatlan. 4 autónk, és egyre gyorsabban tudunk most már értékesíteni. Ha megvan a 4000 pénz, akkor kifejlesztjük a következő értékesítési rést, és akkor a Grenadát fogjuk értékesíteni. Minimum 85%-os árrést fogok rápakolni. Fölépítem a következő épületet, mondjuk ezt itt el lehet takarítani. Ez nyugodtan lehet ilyen nagy is, egészen egyszerűen azért, mert hogy ide majd 2 értékesítési zónát is szeretnék. Ezt kifejlesztjük. Valószínűleg kelleni fog majd még egy sofőrbácsi is. És ide lehet fölhúzni a következő értékesítési zónát. Nem kell ezt túlságosan nagyra szabni. Az, hogy e 2 között fognak oszcillálni, az nem akkora para. Mindjárt kiadják a modellt is. És ez azért kell, hogy valamivel előbb
kezdjük el reklámozni, illetve az értékesítés lehetőségét megteremteni, hogy növekedjen a modellnek a népszerűsége. Valamint akkor már a minőséget is lehet javítani. Kettő darab területet lehet majd még kioldani, de az egyik 100 000, a másik 50 000, szóval ez még nem most lesz. Mire sikerül majd megvásárolni. És lassan kelleni fog majd egy új sofőr is. Már mindenhol is dolgoznak. Mostanság elég hatékonyak az értékesítők. Itt az első Grenada modellünk. Meg lehet jeleníteni a terméket. Így néz ki, teljes pompájában. És el is adtuk az első modellt. Ez ilyen kis kicsi családi kocsi. Akkor van nekünk 2 személyes kocsink, van ez a nagyobb 4 személyes, a fekete lovas, illetve van ez a Grenada. Milyen jó kis bársonyülések vannak rajta. Mennék vele. Következő lépés majd az alkalmazottak képességeinek fejlesztése lesz, illetve akár még az is, hogy még több emberünk legyen. Csak az már, hogy még több emberünk legyen, az már 4000 pénzbe fog kerülni. Megkérik az árát, nem mondom. Na nézzük, alkalmazottak, fejlesztése. Egy ilyen boxzsákot lehetne kifejleszteni. De ez még 2500 pénz, úgyhogy szerintem akkor maradjunk még ott, hogy minőségi munkát végzünk. Tuti, hogy egyébként majd ez is levehető kisebbre simán, mert ez túlságosan nagy, ahogy itt ügyködik, sőt, akár át is pakolható majd valahova. Ide még el fog férni még egy gyártósor. Bátran. Azt nézem, hogyha ezt kihúznám, akkor mi történne, de nem lehet. Magát az épületet viszont vissza lehet nyomni. Bőven elég lesz neked ekkora hely is. Még ez is túl nagy, de ide még el tud férni még egy gyártósor. Az igazából teljesen mindegy, hogy milyen épületbe rakjuk ezt. Csak így itt akkor ütközés van. Így lesz jó. Lehet, hogy az lenne jobb, hogyha ezt így kiterjesztenénk, és ide férne még egy gyártósor, de az meg úgy nem fog elférni. Úgyhogy mindenképpen ide kell majd valamit alkotni, ezt még jobban vissza lehet ám nyomni. És akkor így sokkal nagyobb hely lesz a gyárnak. Na, most már olyan sebességgel készülnek ezek az autók, ami már elfogadható, itt rögtön 5 is készül egyszerre. Ami érdekes, mert hogy maga a szállítószalag
Az csak egy 4 fázisú folyamat, de hát ennyi baj legyen. És lehet, hogy lassan már nem kell kölcsönt se fölvenni, majd. Az nem lenne baj. Ezt így, és akkor itt még elférnek. Valahova oda kell tenni a kaput. Hát, kérdés az, hogy ki fog-e tudni férni az autó. Erről nem vagyok meggyőződve. De elvileg igen. Kettő. 3 és 4. Összehúzzuk. Ez csak így fog menni. Viszont így már jó. Jöhetnek az ajtók. Még azt írja, hogy az autó tervrajza nincsen kiválasztva, de ami késik nem múlik. Tárhely. És akkor itt is gyártsunk grenadát. Beállítjuk a gyártás folyamatát. És indulhat is a gyártás. Innentől kezdve itt is grenadákat fogunk gyártani. És kellene nekem még alkalmazott. Még több. Ide még akár 2 ajtó is, hogy hatékonyabban tudjanak közlekedni. Valamint most már mindenhova jöhet ez az alapeszköztár, hogy gyorsabban tudjunk haladni. Mert most megint nem megfelelő a sebesség. Mondjuk ennek részben az is az oka, hogy egyre több helyen kell teljesíteniük. Ez a modell rossz minőséget, valakinek semmi nem jó. Akkor viszont lehet, hogyha ennyire rossz minőség, akkor le fogjuk cserélni, és elkezdünk más gyártani, de úgy tűnik, hogy azért még megveszik, ráadásul a fekete lovas a legnépszerűbb autó, a narvillám, az picit lemaradva követi őt, és akkor a Grenada az, ami még egy nem bejáratott darab. Plusz kelleni fog most már még egy sofőr is. Jöhet a következő fokozat. Még felveszünk egy pár dolgozót, többek között egy sofőrt is, illetve 3 darab szerelőt. Mert itt a 4-es számú gyárban is kéne, hogy valaki dolgozzon. Az új gyárból is most készült el egy autó. Mert egy picit drágábban fogom adni ezeket a narvillámokat. Meg úgy általában mindent. Kíváncsi vagyok, ennyiért is megveszik-e, de hát remélhetőleg megveszik. Én szerintem ide azért nem mennek, mert hogy nincsen itt ilyen alkalmazotti zóna, ahol le tudnak ülni, és akkor amikor pihenniük kell, akkor inkább bemennek valahova máshova.
Ezeket a gépészpolcokat meg el is felejtettem lerakni. Pedig megnöveli a kapacitást. Ami a munkavállalókat illeti. Még ide elfér az alkalmazotti zóna. Nagyon szűken vagyunk, de hát most ebből kell főzni. De úgy tűnik, hogy ezért a drágább árér is kell nekik. Igen, mert hogyha pihenniük kell, akkor le tudnak ülni ide, és nem kell átmenni egy másik helyiségbe. Hú, most nagyon neki kezdtek a fiúk. Nézzünk egy újabb technológiát. Ez az aprító állomás, ez egyelőre még nem használható. Vannak különböző ilyen kis dekorációs elemek, amik a gyáron belül nem tudom, hogy mit számítanak. Ami fontos lenne, ez a kényelmi tárgyak, hogy növeljük a sikeres értékesítésnek az esélyét. Például egy ilyen eladó kanapé, van kicsi is, nagy is, és akkor itt tudnak várakozni az ügyfelek. És a másik dolog, ami meg növeli a sikeres értékesítésnek az esélyét, ez az értékesítési polc. Remélhetőleg el is fog férni valahova, de ez nem túlságosan nagy. És ráadásul, hogyha kifejlesztettük, akkor már nem is kerül olyan sokba. Szorgosan, mint a hangyák, gyerekek, csináljátok a kocsikat. Következő technológiánk pedig akkor ez a box táska lesz, vagyis a box zsák. Azzal lehet majd fejleszteni a mérnököket. Ehhez pedig ki kell terjeszteni az alkalmazotti zónákat, ahol lehet. Hát eléggé munkás nyúzó üzemet tartok fenn. Nem túl nagy helyet hagyok nekik, de hát ennyi baj legyen. Ezzel most jó kiköltekeztük magunkat. Várjuk meg, míg sikerül értékesíteni. Persze, hogy ilyenkor nem sikerül. Ja. Jöhet akkor a box zsák. Ezt ide lepakoljuk. És megkeressük azt a szerelőt, aki éppen nem csinál semmit, és elküldjük tréningre. Te például pihensz, elküldöm edzeni. Akik pihennek, mind mehetnek edzeni. Elkezdi püfölni a zsákot, és akkor ezáltal növeli a szintjét. Nem csak püföli, hanem rúgja is. Car Manufacturers boxzsák. Szerintem ő az, aki 2-es szinten volt, és ennek következtében 3-as szinten lesz. Nézzük, ez a Carl Johnson. Ez is ad rendesen a homokzsáknak. Mindegyik dolgozó típusnak van majd egyfajta olyan eszköze, amivel lehet őket fejleszteni. Ennek következtében a szerelők sokkal gyorsabbak, energikusabbak lesznek, így azután az is lehetséges, hogy fölveszünk valaki olyat, aki mondjuk kevésbé jó képességű, ám de itt kvázi ingyen kifejlesztjük.
Mert itt igazából erre csak az idejüket fogják áldozni. És akkor szerintem mindenkit sorban elküldök tréningezni. Itt ez a Daniel Russell, ez például már 4-es szintű, eddig nem volt 4-es szintű szerelőnk. Ez azért van, mert ott püfölik a zsákot. Még máshová is fölszerelek egy boxzsákot, mert ez nem kerül olyan sokba, viszont férjetek oda rendesen. Hozzá, mondjuk így ide. Ide nem fog elférni, de ide igen. És ezt még itt ki tudom terjeszteni. A következő pedig majd az lesz, hogy a szállítókat fogjuk felfejleszteni. A szállítók felfejlesztéséhez pedig a súlyzókat kell kikutatni. De látszik is, hogy ez a sebességben is megmutatkozik. Szerencsére. Egyre több kocsink van már. Új tervrajzot is felfedeztek. Hát ez olyan kis egyszerű, hogy ez legyen a szimpla piros. Megint összevonunk. Szimpiros. Szimpiros. Így 2 P-vel. Válasszunk ki egy tervet. Most már lassan, fokozatosan 1 óra 42 perce játszom, és még csak most mondhatjuk azt, hogy kezdünk kijönni az anyagi nehézségekből. Ez is egy jó lassú játék. Most már viszont egyre szebb eredményeket tudunk elérni, olyannyira, hogy jöhetnek ezek a súlyzók is, ezek kisebb helyen elférnek, és akkor az összes szállítót el is küldöm tréningre. Ezeket egyenként kell bepipálni. Na és akkor itt emelgeti a súlyokat, bár úgy tűnik, minthogyha ő már előtte is edzésben lett volna. Tuti, hogy a készítők valami nagy edzőtermi fanok lehettek, hogy elvitték egy ilyen irányba. Szállítóknál a súlyzót azt még csak értem, de a szerelőknél a boxzsákot, na azt már kevésbé. Mindegy, az a lényeg, hogy tudjuk őket képezni, és tegyük is ezt meg. Akik már készen vannak, most már van 5. szintű mérnökünk is, azokat képezzük tovább. Ugyanezt majd persze az értékesítőkkel is meg lehet csinálni, ahhoz pedig majd itt kell a rádiót kifejleszteni, de ez csak azután, hogy 5 darab értékesítőnk van. Hát az még nem most lesz, az egészen biztos. Egyelőre örülök, hogyha ennyi autót le tudunk gyártani. A probléma az az, hogy már helyhiányunk van, és 50 000 pénz kéne ahhoz, hogy terjeszkedjünk. Nem baj, most már úgy tűnik, hogy jól el leszünk. Lassan jöhetnek a daruk, amik majd jelentősen fogják gyorsítani a termelést. Illetve az alapvető pihenő objektumokat is tovább lehet majd fejleszteni. Különböző társadalmi tevékenységek, illetve a továbbfejlesztett pihenő objektumok még nem elérhetőek, mert a játék még nincs abban a fázisban, hogy ezt kifejlesztették volna. Na most ezzel a kölcsönnel már van rendesen pénzünk, ez kell nekünk, ez az alapeszközök akasztó, amivel tudjuk javítani a gyártásnak a sebességét. Ide értelemszerűen be kell rakosgatni mellé. Most szerintem van annyi pénzünk, hogy már gyakorlatilag mindenhová be lehet ezt rakni, és akkor mindjárt a többit is be fogom majd helyezni, például az alapeszköztárat mindenhová be lehet most már rakni. Itt majd még hagyok helyet a daruknak, mert azok is lesznek ám. Valószínűleg kelleni fog még egy értékesítő.
Itt mivel nem tudjuk fejleszteni őket, még ezért fölveszem a legprofibbat. Igen, tele van a parkoló, gyerekek. Nagyon megindult most a termelés. 3 narvillám, 1 grenada, hogy a többiről még ne is beszéljünk. Lehetséges viszont, hogyha ezeket a narvillámokat eladtuk, akkor én most már gyártanék egy másik fajta eszközt. Itt már átállunk a fekete lovasra, az egészen biztos. És akkor a narvillámokat lassan ki fogom pörgetni. Itt már ezt leállítjuk, és próbáljuk meg ezt a sárrepesztőt gyártani, ami azt jelenti, hogy most még mennek a narvillámok, és utána pedig majd, hogyha ezek elfogytak, majd akkor megnézzük, hogy hogyan lehet a sárrepesztőket értékesíteni. Ez egy teljesen új modell. Most még ez a kifutóban levő autó, ez a narvillám. Közben megint elfogyott a pénzünk, de ez most már egyre kevésbé para, szerencsére. És akkor itt viszont egy teljesen új értékesítés kezdődik. Teljesen új korszak cégünk történetében. Amúgy akár egyébként gyorsan is el lehetne adni ezeket, de hát akkor az nyilván alapanyag, illetve alkatrészáron történne. Ezt be tudom húzni, itt pedig még tudok adni egy parkolóhelyet. Csak nincsen elég helyem. De most már jó lesz. Megfordítjuk, és akkor így van elég helyem. Az utolsó narvillám is elkelt. Innentől kezdve a sárrepesztőt fogjuk értékesíteni, méghozzá ez legyen elég drága, 90%-os árréssel 1331-be fog kerülni. Mohó leszek, de egyébként meg muszáj is. Ez az új 2 személyes autó, amelyet cégünk ajánl a kedves ügyfelei számára. Tökéletes bármilyen fajta kikapcsolódáshoz, és még azzal sincsen probléma, hogy le kéne engedni hozzá a tetőt. Bár ez a következő, amit kifejlesztenek, az már zárt tetős autó. Növelni lehet szállítószalagok sebességét, most ezt meg is tesszük, ez is gyorsabban menjen. Most megint az értékesítéssel van probléma, viszont sikeresen eladtunk egy sárrepesztőt, és kellett is nekik az $1331, és már készül a következő is. Rengeteg fekete lovasunk van, mert most 3 gyártósor is azt készíti, ahhoz, hogy egy 4. értékesítési zónát tudjuk létrehozni, 4000 pénz fog kelleni. Az nem kevés. És ez az, ami nekünk nagyon kéne, ez a daru, illetve a robotkar. Ezzel nagyon meg lehetne gyorsítani a gyártásnak a sebességét, habár jelen pillanatban úgy látom, hogy nem ezzel van a probléma, inkább azzal, hogy nem tudják elég gyorsan eladni ezeket. Különösen, ami a fekete lovasokat illeti, biztos, hogy kellene még a minőségén javítani, ahol még látok, hogy felszerelhető valami, oda ezt beteszem. Szinte csak fekete lovasunk van, már akkora gyárunk, hogy nem is lehet róla jó fotót készíteni. Ez biztos, hogy jó lesz, ez a gyors eladási visszatérítés, és ez a hatékony tárolás, ez is kelleni fog nekünk most már. Kisebb helyen el fognak férni a különböző eszközök. Rengeteg fekete lovasunk van, amiket még nem értékesítettek, de lehet gyorsan is eladni. Például azt mondom, hogy gyorsan eladom, akkor harmadáron lehet értékesíteni. Na, itt van ez a keskeny tárolópolc, aminek következtében kisebb helyen lehet sokkal több cuccot tárolni. Sokkal jobbak, mint a tároló raklapok.
De mindjárt is kezdik őket föltölteni. Csak az még idő. Ezt már nem tudom kiterjeszteni, akármennyire is szeretném. Szerintem akkor elkezdünk egy újabb modellt gyártani. Méghozzá akkor gyártsunk végre valami nagyobb volumenűt. Mondjuk ez a londoni taxi, ez jó lesz. Ide ráadásul már be sem esik az eső. Elkezdjük gyártani. A fekete lovas sem fogjuk kipörgetni. Ez egy fontos kocsi. Viszont ide létrehozok egy következő értékesítési zónát, amint majd azt lehet. Ez 4000 pénzbe fog kerülni, hogy ezt lehessen. De szerintem ez mindjárt összejön, plusz még felkapok egy kölcsönt. Akkor meg már pláne meg lesz. Igen, mert az a problémájuk, hogy már rossz minőségű a modell, amit árulunk, annak ellenére, hogy próbáljuk folyamatosan fejleszteni. De már az idő az eljárt e fölött. Akár egy-egy gyorsba el is lehet adni. Most akkor jöhet egy következő értékesítés. Újabb értékesítési zóna. Újabb eladóhely. És akkor a londoni taxit ezt kiválasztjuk. Minimum 90%-os árréssel tolnám. Értékesítési pult. Értékesítési polc, majd mindjárt. A kettőt gyorsan el is adok, ne foglalják a helyet. Menjen ez 100%-os árréssel. És egy jó kis eladó kanapé, amellyel újabb modellt sikerült bevezetni. Lassan lehet, hogy kivezetjük ezt a fekete lovast is. Pontosabban az egyik helyen fölválthatná a sárrepesztő a fekete lovasokat, egységesítsük a dolgot, és így gyártsunk csak sárrepesztőket. Innentől kezdve most már csak egyetlen egy gyártósoron készül fekete lovas, de nem is probléma ez, mert e fölött már tényleg eljárt az idő. Több mint 2 órányi játék után, amelyből ti egy megvágott verziót láttatok, hogy ne legyen unalmas, pedig úgy néz ki, hogy lassan sikerül az anyagi nehézségeken is túl lennünk, szép nagyjá fejlődött a gyárunk, ez azonban még semmi, az igazán nagy fejlesztések és bővítések a következő részben jönnek majd. Találkozunk jövő szerdán is a szerdai szimulációban a Car Manufacture-rel, ha pedig tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal vagy feliratkozással ezt jelezzétek. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, pénteken pedig jövök a pénteki stratégiákkal. Sziasztok!